1991 évi 8. törvény augusztus 20-át hivatalos állami ünneppé nyilvánította. Azóta e napon ünnepelnek a bolyak és pár éve a Batthyány téren felállított rendezvénysátor alatt. Idén a Bohemians Brass Band adta meg az alaphangulatot, igazán impulzív, fergeteges muzsikájukkal hozták lázba az ünneplőket. Mi vagyunk a Bohemian Brass Band, Villány és Beremendi tagokból állunk. 2013-ban alakult a zenekar, egy baráti társaságként jöttünk össze esténként zenélgetni, ebből kerekedett ki ez a zenekar. 2015-ben volt az első fellépésünk a Máraki Lakodalmas Parádi keretein belül. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon-nagyon jó bulit csaptunk, ami megalapozta a zenekarnak a további létét lényegében. Most is Bohóba az Erzsébet Vigadó által lettünk meghívva. Igyekszünk a bói közönségnek is megfelelni, és legjobb hangulatot hozni számokra. Időközben befutott a bohói program Várva Vár Csillaga. Gájer Bálint baritonjára sokan voltak kíváncsiak, miután megígézte őket korábban a The Voice-ban felfedezett Swing herceg. Meglátni és megszerezni, hódítani, felfedezni, nálam van a választás. Gyakorlatilag lesznek saját dalok is, ugye nagyjából szerintem egy ilyen 45 perces műsor lesz, ha jól tudom, ami fel tud duzzadni azért 60 percre, hogyha kellő igény lesz rá. Ugye van két, illetve három nagy lemez, a harmadik abból karácsonyi lemez, úgyhogy onnan nem fogok énekelni dalokat. Tehát az első lemezről fogok, illetve nem hiányozhat most már a repertoárból gyakorlatilag most már pár éve a New York című dalat, tehát valamelyik swinges dalt ismeri a közönség, akkor azt igen, azzal szoktam általában nyitni. Lesznek latinos dolgok, swinges dolgok és kimondottan popos hangzású dolgok is. Magát a műfajt mennyire kedveli Magyarország, járva kielve itt a különböző város és falusi rendezvényeken? Imádnak? Szeretik, én azt gondolom, ezt a műfajt. Kicsit nehezebben, tehát nehezebb ezzel van nagyon nagy bulit csinálni, hiszen ez a műfaj, aki mondottan nem erre jött létre. Én azt gondolom, hogy szeretik ezt a swinges lüktetést, az öltönyt, én ilyenkor kevésbé ilyen melegbe, de hát másképp ezt a műfajt nem nagyon érdemes csinálni. Tehát igény az van rá abszolút, csak ugye nem nagyon hallani ezeket a dalokat rádióból. De emiatt nem ismerik feltétlenül annyira mondjuk a saját dalaimat, hogy ezekkel egy kicsit nehezebb talán, de azért próbálom egy kicsit keverni, hogy például mondjuk a Valami Amerikát egy swinges hangszerelésbe is eléneklem, és aztán velük együtt a végén két refrént eléneklünk, egy kicsit akkor mindenki felpezsdül, hogy ők is a műsor részesei lettek. Úgyhogy változó, de főleg a latinos dolgokat szeretik nagyon. A New Yorkot, mint első dalt mindig szeretik, és kicsit megnyugszanak, hogy jó, az nem is gondoltam, hogy ismerem ennyire a swinges dalokat, de például az első dalt már ismertem. I'm melting away, I'll make a brand new start of it in all New York, and if I can make it there. Ünnep az ünnepben, a képviselőtestület kitüntetéseit adta át a város polgármestere. A bohóvárosért díjak idén három kiváló bohói polgárhoz kerültek, akik büszkén vették át az elismerést.
A képviselőtestület úgy döntött, hogy évente 3 ilyen díjat lehet adományozni. Sokszor kevés ez a díj, alig tudunk megegyezni, hogy ki kapja a díjat. Bízunk benne, hogy mindenkire sor kerül, hisz nagyon-nagyon sokan segítették ezt az önkormányzatot, ezt a települést. Kérem, szóljon a 3 idei díjazottról, az ő munkásságukban mit emelnek? Hát Seffer Józsefné nagyon régóta aktív szerepet tölt be a boly szociális életében. Gyakorlatilag az idős gondozási központ ő alatta épült fel, ő fejlesztette, ő elképzelései is benne vannak abban a sok évenkénti fejlesztésben, amely gyakorlatilag meghatározza a mostani szociális hálót. Nem csak a gondozási központ, hisz a gondozási központhoz rengeteg minden tartozik. Támogató szolgálat, szociális étkeztetés, házi gondozás, jelzőrendszeres házi gondozás, és most már oda tartozik a családok átmeneti otthona is. Tehát én úgy gondolom, hogy ő ideje alatt sikerült olyan szintre fejleszteni Bolyban a szociális hálót, hogy gyakorlatilag minden olyan intézmény, amely engedélyezett az önkormányzatok számára, az Bolyban működik. Örösvácki János. Hát tanár úr, hát nagyon sok emléke van a tanár úrra, hisz engem tanított még. 8. osztályos koromban még emlékszem a vizsgáztatására. Hát ő nagyon sokat tett a pedagógus szakmában, és hát amikor ugye szakközépiskola elindult, egyértelmű volt, hogy ő a legalkalmasabb arra, hogy intézményt vezessen, fölépítsen egy új iskolát, és működőképessé tegyék. Természetesen dolgozott a testületben, aktív volt, annyi minden ötlete volt, és hát nagyon élvezte a szakmáját. Tehát amikor elindult ez a kábel televíziózás és az optikai hálózat, ő mindig mindenből kivette a részét. Győri József. Hát ő a főnököm volt. Ugye amikor Boyer TV-ben kerültem munkahelyet, első munkahelyem, ugye 76-ba kerültem ide, ő volt a fejlesztési főosztálynak a vezetője, ő irányította azt a tervező csoportot, amelyben én aktívan részt vettem, és hát nagyon sok mindent neki köszönhetek. Ott aludtam meg beruházónak lenni, hisz nagyon jó volt, mert amit megterveztünk, amit kialakult egy beruházói program, megterveztük, és azt meg is tudtuk valósítani, és azt akár abban az évben át is tudtuk adni. Tehát igazából nagyon jó tapasztalatokat szereztem, hogy hogyan kell fejleszteni, hol vannak a hibák, mire kell odafigyelni, és hát amikor 90-ben polgármester lettem, akkor ő is a testület tagja lett, szintén nagyon segített a munkát, több évtizedig volt, és igen aktívan kivette a részét, igazi települési politikus volt, és azóta is, amióta most nyugdíjba vonult és nem indul a választásokon, azóta is minden olyan település rendezvényen aktívan részt vesz, amely fontos számunkra. Azt mondtam éppen a gratulálóknak, akik gratuláltak, hogy úgy érzem, egyelőre álmodom. Tehát annyira váratlanul ért, és annyira meghatódtam, tehát úgy gondoltam, hogy mintha még most sem tudok magamhoz térni, így valóban ezt megkaptam, ezt a kitüntetést. Amikor az ember alapoktól indul felfelé, és mindenért nagyon kell harcolni, és nagyon törekedni kell arra, hogy jól csinálja, úgy hiszem is, ha eredményeket ér el, akkor azt hiszem arra nagyon büszke vagyok, hiszen 31 évig csináltam, és utána, hogy nem tudtam azért leállni, ugye a fogyatékos gyerekekkel, mivel ez a segítő szándékom van, és mindig az elesetteknek, a legjobban rászorult embereknek szeretek segíteni. Amit a búcsúzóban is mondtam fel a színpadon, a nagy-nagy érdemeimről nem vagyok meggyőződve, de nagyon örülök neki, és nagy megtiszteltetés számomra egy ilyen kitüntetés. Ennyi év után, ugye 10-valahány éve vagyok nyugdíjban, örülök neki, megmondom, hogy örülök neki. Szép volt, örültem neki, jóval fiatalabb is voltam, az is öröm volt, és jól éreztem magamat. És valóban tett valamiért Bolyért ez az iskola, nem én, az iskola. Érdekes helyről jöttem. Olyan helyről jöttem, 17 éves koromban 56 ért ott, és amikor megírták Kacsmár történetét, kiderült, hogy nem is tudnak arról, hogy volt 56. Nekem pedig 56 miatt kellett volna eljönnöm. A feleségem kuláklány volt, én meg nem kívánatos személy voltam, az egész megyéből kitiltottak, nem kaptam állást, így kerültem Baranyába. És mint mindenben a szerencsének és a véletlennek óriási jelentősége van, nekem olyan szerencsém volt, hogy végül is Bolyba kötöttem ki. Jól érzem magam, most is Bolyban, elfogadtak, én Bolyt nagyon szeretem. A város elismerését nagy megtiszteltetésnek tekintem, és köszönöm.
De ilyenkor általában illik röviden szólni, mert nem alkalmas helyez, hogy az ember hosszan beszéljen, meg megítélésem szerint, ha nem érződik az, hogy én a településen a közért hasznos voltam, tevékenységem jó ügyet szolgált, tehát akkor egy ilyen beszéd az nem igen használ. Az a helyzet, hogy én működésem a Bolyai Részvénytársaság működésével kapcsolódik, fonódik össze, hiszen én ott dolgoztam közel 40 évig. Fejlesztéssel, beruházással foglalkoztam, mint említették is, és a Bolyai Részvénytársaságnak alapelve volt, hogy a vállalati fejlesztések és beruházások jól szolgálják többek között Bolyai fejlesztéseit és elsősorban infrastruktúráját. Ide tartozik a telefon, a víz, a gáz, a szennyvíz. Tehát nekünk egy alapelvünk volt, hogy ezt a saját kis körzetünket is tegyük minél élhetőbbé. Akkoriban szociális lakásépítéstől kezdve szennyvíztelep építésig mindennel foglalkoztunk, és ez úgy együtt nem csak vállalati érdeket, hanem áttételesen gyakran, nagyon is szorosan a település érdekeit is szolgálta. Éltem, jött a nyár, és bolond a szívem szvénre jár. Kiöltözött ma fél perc, vagy felkapott egy színes és könnyű ruhát. Hát kézen fogva téged, az új utamra lépek, és nevetek rád. Ahogy lép és egy tánc, a rosszat eldobtam ennyi, jobb szabadnak lenni, ha létezni vársz. Fogad be szíved, ön állsz, a nap mosolyát. Éltem, jött a nyár, és bolond a szívem szvénybe jár. Belül éppen, de éppen, ha táncolni hívja a város, ezer konfetti száll. A dicsőséges és örömteli percek után folytatódott az ünnepi programözöm egészen a tűzi játékig, ami az idei Bolyai augusztus 20-ai programok zárását jelentette. És a boldogság, mint záborul.